Kiskunfélegyházán születtem, 1990. szeptember 6-án. Kiskunfélegyháza az egy déli alföldi város, Szeged és Kecskemét között, 36 000 lakossal, elég jelentéktelen. Bizonyos szempontokból nem sok minden lehetőség adódik, sem művészeti szférában, sem másmilyen területen. A gördeszkázás az 13-14 éves koromban jött, számítógépes játék révén, majd az egyik osztálytársammal elkezdtük ezt űzni. Ő azóta, ő abba hagyta, de én még mindig űzöm ezt az iparágat. Értem el benne kisebb-nagyobb sikereket, de sose voltam egy versengő típus. A feladatokat azért jegyeztem fel külön papírokra, mert nagyon sokfele járok, nagyon sok mindent kell észben tartanom, és sokszor megfeledkezem a dolgokról. Így minden nap, hogyha mondjuk felkelek, vagy elmegyek ott a nappaliban ezek előtt, a cetlik előtt, akkor eszembe jutnak a kötelességeim, hogy miket kell teljesítenem. A fotózás az a 6 osztályos gimi második osztályában jött. Volt egy fél éves óránk, média, és itt kellett egyszer telefonnal készíteni képeket az egyik órára. Itt a tanárnak megtetszettek így első ránézésre a képek, és megkért, hogy legyek a média szakkör tagja. Jelenleg a Budaörsi úton lakom, a Bakcsomóponttól 2 megállónyira. Látszik az albérletem, hogy nem nagyon rendezkedtem be, mivel ez egy ismerősünké ez az albérlet. Itt korábban egy idős néni lakott, aki a beköltözésem előtt fél évvel hunyt el, azóta egy örökösödési vita megy, és igazából nem tudni, hogy ennek mi lesz a végkimenetele, és azért nem is rendezkedtem be túlságosan.